Most indul. Kakis videót. Patrik, kapcsolat ki! Sziasztok! Ma egy kis csokis figyelmséget fogok bemutatni. Kell hozzá, vagyis hozzávalók, egy kis fahéj, egy kis liszt, egy kis kakaópor, és egy kis vaníliáscukor. Meg cukorsult is. Csak az nincsen, ugyebár. Na akkor egy nagy ilyen pupozott kanál liszt. Jó, azért még egy ennyi liszt. Aztán beleöntjük, még már innen, beleöntjük az összes vaníliás cukrunkat. Aztán még egy ilyen kis fél evőkanál van. Színmódlanra megint. Fahéj. Jött itt a biatlon. Ugye ezt összekeverjük. Ilyen kis barnás ízét kapunk. Jó, ez nem olyan baj. Húha! Semmi baj. Barnás tudsz? Verintik darab lefelé a cuccost. Húha! Akkor Kiborítottam a lisztet. 2 evőkanál kakaópor. Az se baj, hogyha többet öntünk bele. Jó, akkor még egy kicsit kell. Nem igazam, hogy nem borítottam ki. Kicsit fahéjas lesz, nem gondol? Úristen, ez nagyon keserű lesz. Fú, de De ez a sok, ez kakaópor benne. Ja. Laura. Csak hogy szólod. Na, és kell hozzá egy kis víz. várj, ez túl sok kakaó. Hogy összeálljon a dassza. Összeálljon a dassza. Úristen. Ez jól néz ki. Meg túl sok vizet engedtem be. De ezt ne nagyon vegyétek komolyan, mert ez ilyen kis brownie, ez ilyen kis brownie-s keverékes cuccos, amit nem kell nagyon komolyan venni, mert De a szüleitek kiborulnak, hogyha fölrobbantjátok a konyhát. Na, ezt nem kell komolyan venni, de ez tök jó sikerült, meg is kell kóstálni. És utána visszarakja a kanalat, és azt tegyük meg mindannyian. Na, rakd be a mikróba. Jaj. Ezt most járni. Ne! Ki van? Azok benne kis kaki darabkák. De ne vegyétek komolyan ezt a videót, légy. Na, mindjárt kész lesz a... Kis kaki darabkák voltak benne, bocsánat, előre. Majd a Patrikét nem esszük meg szerintem. Nézzétek be, milyen finom massza lesz belőle. Foly. Csak föl kell keverni. vagy. Kicsit Az enyém mindjárt kész lesz, és díszítésnek teszek majd bele egy kis masszát. egy kis... Semmit nem kell díszítésnek. Kakaóport. De jó illat van már. Na 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1, végül. Kis só bele. Benne hagytad a kanalat? Hú, basszol. Hoppá, nem beteg belefőtt a kanál. Ez nem jó. Csak is bódi lett. Ez egy csak is bódi lett belőle. Na nézzétek, milyen lett a masszám. Jó szar. Mi lett volna szarra, Laráé sokkal rosszabb. Az Nem. jobb. Ez finom lett, csak hogy benne hagytam itt a kanalat, ez itt nem főtt át. Foly. Na, akkor rakd be még egy kicsit. Én szerintem akkor szét fog roppanni az egész. Akkor hagyjad, akkor tegyük meg. Nem, Na ezt jó, én ebből nem eszek. Én így Nem. biztos nem. Nézzétek, van ott egy kis meglepetésben. Mindjárt lejön a... Ezért ott Oly. egy akkora liszt van. Hát... Nézzétek. Hát sajnálom, de vagyis tudjátok, ezt a videót nem kell komolyan venni. Ne vegyétek komolyan, létszik. Csak így bauni. Ezt nem ajánlatos otthon megcsinálni. Hát nem. Nézzétek meg, és gyorsan felejtsétek el. Igen. Like! De azért lájkoljatok, iratkozzatok fel és írjatok kommentet. Ez amúgy egy vicces brownie lesz. Baki pará. Baki parádé.
Semmi nem látszik. Tudom, azért csinálom. Jó szár lesz, mi? Nem tudom. Az egy a biztos, hogy ne tegyetek bele ilyen sok fehéret, hogyha Meg tegyetek vízből bele- megcsináljátok. Tegyetek bele cukrot, mert ez nagyon fosatni. Igen. Na készlet, nézzük, hogy mi lett az eredménye ennek a csokis brownie-nak. Brownie-nak. Tatam! Tadám. De van még egy videóm fent, abban jól látszik, hogy milyen lesz az igazi Menjetek brownie, arrébb. és az finom is. Na, ez jó lesz. Figyelj, csak Ezt ezt megesszük. mutassuk meg a Katárik. Na, sziasztok!